Víz, a csapból is ez folyik. Annyira hétköznapi, annyira jelen van a mindennapjainkban, hogy elfeledkezünk róla, nem áll korlátlanul a rendelkezésünkre. Bár a Földünk 71%-át víz borítja, mindössze fél százalék az, ami elérhető és hasznosítható számunkra. Eloszlása térben és időben egyenetlen. Árvíz idején túl sok van belőle, asszály idején túl kevés. A Földön emberek milliói nem jutnak tiszta ivóvízhez, pedig mindannyiunknak szüksége van rá. Minden élőlénynek szüksége van rá. Szeretnénk bemutatni a víz különleges tulajdonságait, életünkben betöltött szerepét, védelmének lehetőségeit. A víz vándortanösvény eszközei kicsiknek és nagyoknak egyaránt érdekes információkkal és izgalmas kísérletekkel szolgálnak. A játékgyűjtemény rendezvényeken, fesztiválokon, iskolai témanapokon szórakoztató tanulási lehetőséget nyújt. A víz közös kincsünk, tegyünk érte közösen!